Mint ahogy arról már korábbi adásunkban beszámoltunk, a következő időszakban a városban számos helyszínen zajlanak korszerűsítési munkák a vasútvonalán, hiszen a vasútfejlesztés magában foglalja azt is, hogy könnyebben közelíthessük meg az állomást. Ennek érdekében korszerűsítik és biztonságossá teszik a város szintbeli átjáróit, új burkolattal látják el ezeket, valamint külön választják egymástól a gyalogos, kerékpáros és közúti forgalmat. Jelenleg Püspökladányban épül a Baross utcai aluljáró, hamarosan elkészül a vasútállomás korszerűsítése, folynak az utómunkálatok a Farkas-szigeti átjárónál, s a napokban kezdetét vette a Táncsics Mihály utcai vasúti átjáró átépítése is. Jelenleg gyakorlatilag a várossal párhuzamosan végig munka folyik. Elsősorban ugye az állomásnál lehet ezt érzékelni, aki utazik, az látja különösen. Illetve odafele menet a Baross utcai aluljáró készül. Ez most őszig sajnos, ez folyamatosan mindkettő zajlik, de most még ráadásul lezárul a Táncsics Mihály utca vasútvonal kereszteződése is, úgyhogy körülbelül két és fél hónapig nem használható a közlekedők részére. Március 1-től a tervek szerint március 1-től zárjuk le az átjárót, és ha minden jól megy, május 15-én feloldjuk, és közben elkészül ugye egy másik vasúti átjáró a mostani mellett néhány méterrel gyakorlatilag. A püspökladányi Táncsics utcai vasúti átjárót a kivitelezés során elbontják, és 6 méterrel Debrecen irányába fogják átépíteni. Így egy szélesebb, külön gyalogos és kerékpáros átvezetéssel kiépített átjáró készül. A kivitelezés ideje alatt az autósok, kerékpárosok és gyalogosok a Kisferenc utcai átjárót fogják tudni használni, a 3,5 tonnánál nagyobb ösztömegű gépjárművek pedig a felüljárón közlekedhetnek majd. Kerékpáros, gyalogos és autós sok részére egy teljesen új átjáró készül. Ez idő alatt az új Balaton utcán gyakorlatilag a gyalogosok, kerékpárosok és a 3,5 tonna ösztömegűnél kisebb súlyú járművek a Baross Gábor, Balaton, Kisferenc utcán, vagy pedig a Mixárt 4-es bekötésén keresztül, szintén Balaton-Kisferenc csatlakozáson keresztül oldható meg. A 3,5 tonnánál nagyobb tömegű járművek itt nem mehetnek, csak a 42-es út és a 4-es utat vehetik igénybe, azaz hát egy jó kis kerülővel történik sok esetben a megközelítés. Mivel az előbb említett vasúti átjáró, illetve a Baross utcai átjáró is le lesz zárva, így a Balaton és Mixát-Kálmán kikötő utakon, illetve a Kisferenc utcán jelentősen megnő a közúti forgalom. Éppen ezért a terelő utakon megnövekedett forgalomhoz a Városfejlesztési Iroda munkatársai a lakosság türelmét és megértését kérik. Sajnos a gépjármű forgalom, a gyalogos kerékpáros forgalom az ott zajlik majd, így darányi terepe telepen lakóknak még inkább kérjük a türelmét. Nem tudunk mást tenni sajnos, mert olyan helyzetű a városunk a vasúthoz viszonyítva, hogy ezt el kell szenvednünk a jövő javítása érdekében. Püspökladány önkormányzatának feladata, hogy a kivitelező cég által nyilvánosságra bocsájtott információkat eljuttassa a lakossághoz. Most térkép segítségével ismét megmutatjuk mi is, milyen terelő utak választhatók az elkövetkező időszakban, így mindenki eldöntheti, hogy számára melyik lesz a legjobb, a legkevésbé megterhelő közlekedés ebben az átmeneti időszakban. Tehát azt mondtuk, hogy a vasútvonal és a Táncsics utca kereszteződését ben zárjuk le az utat, ugye? Azaz ezt a Táncsics utcát nem tudja használni a lakosság, illetve hát az egyes dűlőnek nevezzük ezt a
Táncsics és a 4-es összekötő szakaszán. A Gabonához, illetve van itt egy fűrésztelep, 4-es felől ez megközelíthető, innen sajnos csak kerülővel. A püspökladány jelzésű táblát a nyíllal, ami arra utalna, hogy itt jöhetnek be püspökladányba, az le lesz takarva. Ezek azt mondhatják itt, hogy le vannak húzva ezek a táblák. Hát ugyanúgy az értelemszerűen itt ezek, amik át vannak húzva, ezek letakart táblák lesznek, azt jelenti a rajzunkon. Tehát azt nem használhatjuk, ezt az, a Táncsics Mihály utat, a Kolozsvári út és Táncsics Mihály út kereszteződésétől gyakorlatilag zsákutcaként fog itt működni. Itt ki is lesz téve egy zsákutca tábla a rajza, hogy ezt mutatja jól. Aztán ugye, ahol a forgalom a 4-esről jöhet, a gyalogos kerékpáros, illetve 3,5 tonnánál kisebb tömegű járművek közlekedhetnek a 4-esről a Baross Gáboron, a Balaton utca új szakasza, ugye ez? Uh-huh. Itt be lehet majd jönni a 3,5 tonnánál kisebb tömegű járműveknek, kerékpárosoknak, és itt a vasúton keresztül a Kis Ferenc utcán tudnak végigjönni, hát aztán ott a céltól függően ugye lehet a Kis Ferencen végig, vagy a Csillagon a Rákóczi utcát megközelíteni. Itt a Csillag utcán a Rákóczi utcára. Itt a 42-esnél szintén a 3,5 tonnánál kisebb tömegű járművek közlekedhetnek csak, mert még itt a 42-esnek a kanyarodó sávja még nem épült ki. Így aztán a gyalogos kerékpáros és a 3,5 tonnánál kisebb össztömegű járművek közlekedhetnek. Az ettől nagyobb tömegű járműveknek ugye a 42-est használhatják, 42-est, és a 4-est. A 4-est ugye átjönnek, és akkor így, amiről beszéltünk, hogy a felüljáron keresztül lehet a vasutat keresztezni zavartalanul. Ha elindulunk itt a mi központunktól, a Lámpás kereszteződéstől Rákóczi utca elején, akkor ugye a Csillag utcán keresztül Kis Ferenc utcára, és azon keresztül a Balaton utcára jutunk, a Balaton utcán pedig végigmenve a Mixátnak az új szakaszán ki tudunk menni a 4-esre.